szerotonin egy olyan testünk által előállított neurokémiai vegyület, ami többek között felelős azért, hogy jól és boldognak érezzük magunkat. Továbbá ez a hormon felelős még a hangulatingadozások megakadályozásáért, a figyelmünk fenntartásáért, illetve a nyugalmunkért is. Megfigyelések arra a következtetésre jutottak, hogy az emberek közel 78%-ánál nem áll rendelkezésre elegendő szerotonin, aminek köszönhetően rendszeresen tapasztalnak olyan tüneteket, mint a stressz, ingerlékenység, szorongás vagy depresszió. Sőt, egyeseknél az alacsony szerotonin szint akár még álmatlan éjszakákat és emésztőrendszeri problémákat is okozhat. Szerencsére több olyan egyszerű és természetes megoldás is létezik, ami bizonyítottan segíthet, hogy tested több szerotonin hormon termeljen. Videónkban most 8 hatékony módszert fogunk bemutatni, amik garantáltan segíthetnek felturbózni szervezeted szerotonin termelését. Triptofán. Amennyiben szeretnéd megemelni szerotonin szinted, úgy jó ötlet lehet minden este 45 perccel lefekvéseid előtt elfogyasztani 250 mg L-triptofánt. Az L-triptofán a testünkben szerotoninná alakul, aminek köszönhetően segíthet javítani a memóriánkat és a hangulatunkat. Használata azért is javasolt az esti órákban, mivel segíthet az elalvásban és javíthatja annak minőségét is, a jobb alvás minőség pedig kulcsfontosságú, ha szeretnénk elkerülni a szorongás és a depresszió tüneteit. Használatával kapcsolatban nagyon fontos, hogy mindig kizárólag éjgyomorra alkalmazd, ellenkező esetben a felszívódás nem fog megfelelően végbe menni, ami csökkentheti az említett jótékony hatásait. Napfény. Rengeteg ember panaszkodik arról, hogy a sötét téli hónapokban mennyire levertnek és rosszkedvűnek érzik magukat. A rossz kedv hátterében sok minden meghúzódhat, azonban az bizonyított, hogy a napfény hiánya csak tovább fokozhatja ezt a problémát. Érdekességként megemlíthető, hogy többek között Izland esetében emiatt is magasabb a depresszió aránya az emberek körében, mivel ott a téli napokban csupán 4 órát süt a nap. Ezek után jogosan merül fel a kérdés, vajon hogyan befolyásolja a napfény a szerotonin termelésünket? Amikor a napfény stimulálja a szemünk retináját, úgy az olyan jeleket küld az agyunkba, ami fokozza a szerotonin, vagyis a boldogsághormon termelését. Sőt, a napfény UV-sugarai bőrünkkel érintkezve még a D-vitamin előállítását is fokozhatja a testünkben, ami többek között a kortizol stresszhormon egyik legnagyobb ellensége. Ezek után kicsit sem meglepő, hogy az emberek miért érzik annyira jól magukat a tengerparton, miközben napfürdőznek. Sőt, egyesek a napfénynek köszönhetően akár még kreatívabbá és energikusabbá is válhatnak. Röviden törekedj arra, hogy legalább minden nap tartózkodj 45 percet a friss levegőn. Nem probléma, ha nem süt a nap folyamatosan ez idő alatt, mivel a növények által termelt esszenciális olajok szintén segíthetnek megnyugtatni az idegrendszered és fokozni a szerotonin termelést. Prebiotikumok. Tudtad, hogy a testedben megtalálható szerotonin mennyiség közel 95%-a az enterokromafin sejtek által termelődik? Ezek a sejtek hatékonyan aktiválhatóak, amennyiben megfelelő mennyiségű jótékony baktérium áll rendelkezésre az emésztőrendszerünkben. Sajnos ezek a baktériumok nagyon sérülékenyek és könnyedén elpusztulnak, ha túl sok gyors élelmiszert, mesterséges édesítőt vagy gyógyszert fogyasztunk. Amennyiben nem áll rendelkezésre elegendő mennyiségű jó baktérium az emésztőrendszerünkben, úgy a felborult egyensúlynak köszönhetően olyan problémák alakulhatnak ki, mint a depresszió, szorongás vagy a hangulatingadozás. Ez az egyensúly többek között felelős az agy-emésztőrendszer kapcsolat működéséért is, mivel az emésztőrendszerünkben megtalálható jótékony baktériumok olyan neurotranszmittereket állítanak elő, amelyek azt az üzenetet küldik az agyunknak, hogy termeljen olyan hormonokat, mint a szerotonin, gamma-aminóvajsav vagy dopamin. Ezek pedig mind-mind segíthetnek abban, hogy kiegyensúlyozottnak érezzük magunkat. Szerencsére több olyan élelmiszer is rendelkezésre áll, ami gazdag pre- és probiotikumokban, mint például a savanyú káposzta, savanyú borka vagy a kefír. Így ezek rendszeres fogyasztása garantáltan segítségedre lehet, ha szeretnéd fokozni tested szerotonin termelését. Testmozgás. A heti legalább 2 alkalommal folytatott 30 perc időtartamú testmozgás bizonyítottan segíthet abban, hogy boldogabbnak és kiegyensúlyozottabbnak érezzük magunkat. Testmozgás alatt olyan tevékenységeket értünk, mint a kocogás, futás, biciklizés vagy az úszás, vagy bármi egyebet, ami ezekhez hasonló. A testmozgás több módon is támogathatja a hangulatszabályozásunkat. Először is segíthet felgyorsítani a folyamatot, amelynek során a triptofán átalakul szerotoninná a testünkben.
Másodszor pedig az agyunkban megtalálható jutalmazórendszert is stimulálhatja, amelynek köszönhetően még dopamint is felszabadít, ami tovább fokozhatja a nyugalmat és a megelégedettségünket. Amennyiben eddig hasznosnak találtad a videóban elhangzottakat és szeretnél minket támogatni, úgy kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, kommentelj, lájkolj minket, és bátran oszd meg korábbi videóinkat barátaid között is. Nassolások számának csökkentése. Amennyiben a nap folyamán rendszeresen nassolsz valamit, úgy ez azt eredményezheti, hogy az inzulin szinted állandóan magas lesz. A hosszú éveken át tartó nassolás akár inzulinrezisztenciát is okozhat, ami többek között azt eredményezi, hogy az inzulin nem lesz képes bizonyos tápanyagokat elszállítani az agyba, mint például a triptofán. Végső soron ez tartós szerotonin hiányt, illetve vércukor és hangulatingadozásokat eredményezhet. Röviden, kerüld a rendszeres nassolást a nap folyamán, és törekedj arra, hogy legalább napi 2 alkalommal fogyasz organikus zöldségeket, gyümölcsöket, illetve húsokat étkezéseid keretein belül. Stresszkezelés. Amikor ideges vagy feszült vagy, úgy mellékvesét kortizolt állítanak elő, ami az üs vagy fuss reakcióra készíti fel a testünket. A kortizol a szerotoninnal közösen együttműködik, és a köztük lévő egyensúly annak függvényében változik, hogy milyen élethelyzetben vagyunk. Ha testünk úgy érzi, hogy veszély közeledik, akkor megemeli a kortizol szintünket, ha pedig nyugalomban vagyunk, úgy csökkenti annak mennyiségét. Azonban, ha ez az üs vagy fuss reakció rendszeresen megjelenik az életünkben, úgy felborulhat az említett hormonegyensúly, ami komoly egészségügyi problémákat okozhat hosszú távon. Ezért is nagyon fontos, hogy tanuld meg az életedben fellépő stresszt hatékonyan kezelni. Az olyan tevékenységek, mint a masszázs például segíthet ellazítani a feszes izmokat, a rendszeres testmozgás pedig javíthatja a hormonegyensúlyunkat. Nem utolsó sorban alkalmazhatsz természetes gyógynövényteákat is, mint a Golgota virágtea, illetve jó döntés lehet, ha kerüled az olyan stimulánsokat, mint a kávé vagy az energiaital. Alvás minőség javítása. A boldogsághormon termelésének egyik legjobb és legegyszerűbb módja az, ha javítod alvásaid minőségét. A megfelelő minőségű és mennyiségű alvás segíthet csökkenteni a kortizolt, illetve javítani a szerotonin termelésünket. Amennyiben te is szeretnéd javítani alvásaid minőségét, úgy javasoljuk, hogy már 1 órával alvásaid előtt feküdj le az ágyba. A cél az, hogy a tested és az elméd megnyugodjon az alvás előtt, így semmiképpen sem javasoljuk, hogy ez idő alatt a telefonod vagy a tévéd kijelzőjét bámuld, illetve a legjobb, ha teljesen besötétítesz a szobádban. További jó tanács lehet, ha minden nap ugyanabban az időpontban fekszel le és kelsz fel reggelente, függetlenül attól, hogy hétvége vagy hétköznap van. Néhány hét után ez az egyszerű trükk segíthet abban, hogy testedben beálljon a megfelelő cirkadián ritmus, ami segíthet a szerotonin hatékony termelésében és tárolásában. Emlékezz a jóra! Egy angliai kutatás arra lett figyelmes, hogy azok az emberek, akik rendszeresen emlékeznek vissza a boldog pillanatokra az életükben, sokkal kisebb arányban tapasztalnak depresszív gondolatokat, mint azok, akik nem gondolnak a jóra. Itt egy jól bevált trükk lehet, ha a telefonodon vezetsz egy listát, amiben összegyűjtöd a boldog pillanatokat az életedből. Nem muszáj, hogy friss élmények legyenek, bármit felírhatsz ide, amire ha rágondolsz, azonnal mosolyt csal az arcodra. Ezek után, ha bármikor rossz kedvűnek érzed magad, csupán elő kell venned ezt a listát, végigolvasnod, és biztos, hogy boldogabbá válsz ismételten. Ez a gyakorlat akár átprogramozhatja az agyadat is, aminek köszönhetően megtanulsz a pozitív dolgokra figyelni, a negatív események helyett. Végső soron ez az átprogramozás pedig javíthatja a szerotonin termelésed, ami egy hosszú távú boldogságot hozhat az életedbe. Ahogyan te is láthatod, a boldogság kérdését nem bízhatod a véletlenre. Számtalan olyan dolog létezik az életünkbe, amikre ha odafigyelsz, akkor garantáltan boldogabbnak érezheted magad. A rendszeres testmozgás, az egészséges étkezés, a hatékony stresszkezelés, illetve az alvásaid minőségének javítása mind-mind olyan tényező, ami fontos szerepet játszhat a boldogságodban. Ha ezekre rendszeresen odafigyelsz és az életed alapvető részévé teszed őket, úgy garantáljuk, hogy tartós boldogságra lelhetsz. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és ha neked is tetszett a 8 módszer, ami hatékonyan felturbózhatja szerotonin szintedet, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, kommentelj, és oszd meg videóinkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!